Én előadásomnak a címe Arisztotelész hatóoksági elmélete és a De motu animalium, tehát itt arról lesz szó, hogy az a hatóoksági elmélet, amit az állati önmozgatás magyarázatához ad Arisztotelész, az mennyire illeszkedik bele az általános hatóoksági elméletébe, amit leginkább a keletkezésről és pusztulásról egy hétben fejt ki. És akkor hát amellett fog érvelni, hogy beleilleszkedik, és nem csak abban az értelemben, hogy mind a két esetben, tehát mind az általános hatóoksági elméletben, mind az önmozgatás elméletében meg lehet különböztetni egy mozdulatlan mozgatót, egy mozgó mozgatót és egy mozgató dolgot, hanem hogy kifejezetten a speciális jellemzői a hatóokoknak, amiket felsorol a mozdulatlan, illetve mozgó hatóokhoz az általános hatóoksági elméletben, azok alkalmazhatóak az állati önmozgatás hatóokaira is. És akkor először nézzük meg, hogy mi az állati önmozgatás három osztatú modellje, amit Arisztotelész két helyen is elmond, egyrészt a De motu animalium 6-ban, másrészt a De anima 3.10-ben. Most itt csak a De motu animalium 6-ot idéztem, föl is olvasom a szöveget. Az első mozgató tehát úgy mozgat, hogy nem mozog, viszont a vágy és a vágyakozó képesség úgy mozgat, hogy mozog. A mozgó dolgok közül az utolsó azonban nem szükséges, hogy bármit is mozgasson. Tehát alapvetően három tényezőt különböztet meg Arisztotelész, amikor az állati önmozgatás mozgatóit tárgyalja, és ezért is háromosztatú a modell. Van a mozdulatlan mozgató, amit a vágy tárgyaként, vagy máshol a cselekvéssel megvalósítható jóként nevez meg. Van a mozgó mozgató, ami a vágy, és van a mozgó dolog, ami maga az állat teste, ami ezt a helyváltoztató mozgást végzi. Most persze rögtön fölmerül a kérdés, hogy ha a vágyat tekintjük, ha a vágy tárgyát tekintjük az állati önmozgatás mozdulatlan mozgatójának, ami legalábbis első ránézésre egy az állaton kívüli dolog, akkor miért hívjuk ezt a dolgot, ami itt történik, önmozgatásnak? Tehát mennyiben lehet azt mondani, hogy az állat önmagát mozgatja? Most erre adódik egy egyértelműbb válasz, majd ahogy tovább megyek az előadásban, látszani fog, hogy egy kevésbé egyértelmű válasz is adható. De az egyértelmű válasz az az, hogy a vágy a mozgó mozgatója ennek a folyamatnak, és a vágy az az állathoz tartozik, méghozzá ugye az állat lelkének valamiféle lelki képessége, a vágyakozó képesség, és egy lelki aktivitás a vágy. Viszont rögtön, ahogy azt mondjuk, hogy a vágy mozgó mozgató, és másrészt a vágy az állati lélekhez tartozik, egy látszólagos inkonzisztenciába ütközünk Arisztotelész elméletét illetően. Mert hogy a De anima 1.3.4-ben részletesen érvel amellett, hogy a lélek az semmilyen értelemben nem mozoghat. És az, hogy semmilyen értelemben nem mozoghat, az maga után vonja, hogy az aktivitásai nem lehetnek mozgások. Most viszont, hogyha azt állítja itt, és azt állítja a De anima 3.10-ben is, hogy a vágy az mégiscsak a mozgó mozgatója az állati önmozgatásnak azáltal, hogy maga a vágy az egy mozgás, akkor beleütközünk abba a problémába, hogy a lélekhez mégiscsak valamiféle mozgás tartozik, és mégiscsak azt kell mondanunk, hogy a lélek valamiképpen mozog az önmozgatási folyamat során. Most ezt a nehézséget már az antik kommentátorok is észrevették, és azt a választ adták rá, ez egy, amennyire én tudom, egy gyakorlatilag tehát mindenki ezt mondta az antik kommentátorok közül, hogy a vágy nem szigorú értelemben mozgás, tehát nem abban az értelemben, ahogy a fizika 3.1.3-ban Arisztotelész ezt mondja, tehát valamiféle ilyen nem teljes aktivitás, hanem éppen, hogy egy teljes aktivitás, mint mondjuk a gondolkodás, vagy az érzékelés, és ebben az értelemben tartozhatnak aktivitások a lélekhez, és Arisztotelész itt egyszerűen lazán használja a terminológiát, amikor azt mondja, hogy ez egy mozgó mozgató, és mozgásként mozgat. Most
ezzel kapcsolatban fölmerült az utóbbi évek interpretációjában egy másik lehetséges értelmezés is, amit főleg Klaus Korcelius és Pavel Gregorics fejtett ki külön-külön is, meg egy közös cikkben is, ahol ők amellett érveltek, hogy a vágy valóban mozgás, a szó arisztotelészi értelmében, méghozzá egy minőségváltozás, és azt mondták, hogy ez úgy lehetséges, hogy a vágy az nem egyszerűen a lélekhez tartozik, nem pusztán lelki aktivitás, hanem egy pszichofizikai állapot. Mind a lelki aktivitásnak, mind a testi mozgásnak benne kell lennie a vágy definíciójában. A vágy az egy kognitív tartalommal rendelkező testi mozgás, és mint ilyen, mint testi mozgás, valóban lehet mozgás, és valóban mondhatjuk azt, hogy a vágy az egy mozgató, szigorú értelemben mozgató. Most közül a két értelmezés közül én a másodikhoz hasonló értelmezést képviselek, de nem úgy fogok mellette érvelni, ahogy a Korcelius és a Gregorics teszik, tehát hogy végigmegyek pontról pontra a D-animán, illetve a D-motu animánimon, és megnézem ezeket a szövegeket, hanem először megnézem azt, hogy mi az általános hatósági elmélet, amit Arisztotelész előad, és ebbe az elméletbe hogyan illeszkedik bele az állati önmozgatás modellje, és azt fogom próbálni megmutatni, hogy ahogyan ebbe a hatósági elméletbe beleilleszkedik az önmozgatás modellje, abból következik, hogy a vágy valóban egy ilyen pszichofizikai állapot kell, hogy legyen, és testi mozgás is. Nézzük meg tehát először, hogy mi az az általános hatósági modell, amit Arisztotelész ad mindenféle hatósági folyamatokra. Ez több helyen kifejti, Metafizika Zéta 7.9-ben is, de a legrészletesebben a keletkezésről és pusztulásról egy hétben. Ennek egy részletét fogom idézni. És azt kell gondolnunk, hogy ugyanaz a megfontolás érvényes a hatásra és elszenvedésre, ami a mozgatásra és a mozgásra, mert a mozgatót is kétféleképpen mondjuk, mert úgy tűnik, hogy az is mozgat, amiben a mozgás kiinduló pontja van, és az is, amelyik az utolsó a mozgatotthoz és a keletkezéshez képest. Az előállítás esetében az első nem szenved el semmilyen hatást, az utolsó maga is hatást szenved el, mert amiknek nem ugyanaz az anyaguk, úgy hatnak, hogy nem szenvednek el hatást, például az orvoslás, a kenyér pedig miközben hat, maga is valamiféle hatást szenved el. Azok a hatóokok tehát, amelyeknek a formája nem anyagban van, nem szenvednek el hatást, amelyeké anyagban van, hatást szenvednek el. Mert egy ellentétpár esetében az anyagról úgy beszélünk, hogy úgy szólván azonos ezeknek az anyaga, mint egy genuszként. És a hatóok úgy ok, mint ahonnan a mozgás kiindul, a cél viszont nem hatóok, ezért az egészség nem hatóok, ha csak nem átvitt értelemben. Tehát az idézett szövegben Arisztotelész kétféle hatóokot különböztet meg, egy befolyásolatlan vagy mozdulatlan, és egy befolyásolt vagy mozgó hatóokot. Most a legjobb megnézni azt, hogy mik ezeknek a hatóknak a jellemzői úgy, hogy összehasonlítjuk a céllal. Ugye az idézett szöveg végén azt mondja Arisztotelész, hogy a cél nem hatóok, ha csak nem átvitt értelemben. Erre az az indoka, hogy a hatók az mindig a mozgásnak az oka, tehát addig lesz a hatók aktív, ameddig a mozgás tart, és amikor a célállapotba elérünk, akkor a mozgás már nem tart. Tehát ahogyan a cél jelen van az adott dologban, abban, ami a hatósági folyamatot elszenvedi, úgy már nem lesz hatók. Viszont valami köze a hatóokoknak is van a célhoz, és akkor meg tudjuk nézni, hogy mi lesz ez a kapcsolat. A befolyásolatlan hatókban valamiképpen megvan az a forma, ami a hatósági folyamat végén, mint cél létrejön az elszenvedőben, viszont nem úgy van meg, ahogyan a végén a folyamatnak létrejön, hanem nem anyagban, nem releváns anyagban van. Ugye erre egy példa lehet az orvoslás. Ugye az orvoslás az egészség formája az orvos lelkében. Ugye a folyamat végén a cél az az, hogy az egészség létrejöjjön az éppen gyógyuló betegben,
A folyamat kezdetén viszont az orvos, aki ható oka ennek a folyamatnak, rendelkezik ezzel a formával, viszont nem releváns anyagban rendelkezik vele, hiszen nem egy testben lévő egészség az, ami miatt ez ható ok tud lenni, hanem az egészség formája a lélekben. Ezért lesz befolyásolatlan ható, mert nem anyagban, nem releváns anyagban rendelkezik a megfelelő formával. Most a másik, a befolyásolt hatóok, az valamilyen releváns anyagban rendelkezik ezzel a formával, és ezáltal, amikor kapcsolatba lép a páciensszel, tehát ami elszenvedi ezt a hatósági folyamatot, akkor ő maga is valamilyen hatást szenved el, viszont, ahogyan a szöveg utal rá, nem úgy rendelkezik anyagban ezzel a formával, ahogyan a forma végül létrejön az elszenvedőben, hanem generikusan egyezik meg ezeknek az anyaga. Tehát mondjuk itt a példa ugye a kenyér, amiben valahogy megvan valamilyen feltétele az egészségnek, tehát ennyiben rendelkezik valamiképpen a formával, de természetesen nem úgy rendelkezik vele, ahogyan a beteg emberi test rendelkezik, amikor meggyógyult, hanem csak valamilyen generikus szinten azonos az anyag, mind a kettő test. Tehát a befolyásolatlan hatókban megvan a megfelelő forma, de nem releváns anyagban, a befolyásolt hatókban ott van valamiképpen a forma, de releváns anyagban van ott, viszont ez csak generikusan egyezik meg azzal az anyaggal, amiben a hatósági folyamat végén megjelenik a forma. Most térjünk vissza arra, hogy mennyiben alkalmazható ez a modell az állati önmozgatás modelljére. Először nézzük meg azt, hogy a vágyat hogyan jellemzi Arisztotelész. Ugye ezt mozgó-mozgatónak nevezte, tehát ez a befolyásolt hatóok szintjén lesz. Azon leírás alapján tehát, ami megadja a mozgás okát, a vágy középső, ami úgy mozgat, hogy maga is mozog. Ugye ez egy másik szöveghely, ami megerősíti, hogy a vágy ez egy mozgó-mozgató, az a befolyásolt hatókhoz tartozik. Az állatok tehát így törekszenek a mozgásra és a cselekvésre, a mozgás utolsó oka a vágy, ez pedig vagy észlelés, vagy gondolkodás és reprezentáció, fantázia által jön létre. Most ugye itt a fontos az, hogy az utolsó oka, tehát ugyanazzal a terminológiával jellemzi, ahogyan a GC szövegben jellemezte a befolyásolt hatókat, az is egy utolsó ok, az utolsó ahhoz képest, ami a hatást elszenvedi. És akkor az utolsó szöveghely, mert a magabiztosságérzés és a félelem és a szexuális érzés és a többi testi és fájdalmas és kellemes állapot részben valamilyen testrész tekintetében, részben az egész testben felmelegedéssel és lehűléssel járnak együtt. Tehát a vágyakat úgy jellemzi Arisztotelész, mint amik valamilyen felmelegedéssel és lehűléssel, tehát testi minőségváltozással együtt járó állapotok. Ugye ez nem azt jelenti, hogy ezeknek nincsen lelki aspektusa, tehát van egy kognitív tartalma ezeknek, ugye kellemesek vagy fájdalmasak, viszont ezek kognitív tartalmú minőségváltozások. Ugye alkalmazható lesz a befolyásolt hatóokokra adott leírás a vágyra, hiszen a vágy valamilyen testi állapot, egy minőségváltozás, kognitív tartalmú minőségváltozás, és csak generikusan egyezik meg azzal, amit végül is ki kell váltania, hiszen végül helyváltoztató mozgást vált ki, viszont a vágy maga nem helyváltoztató mozgás, hanem egy minőségváltozás, egy másik típusú mozgás, mint amit okozni fog. Tehát úgy tűnik, hogy akkor ezen a szinten alkalmazható a GC modellje az állati önmozgatás esetére, és ebből következik, hogy a vágy valóban egy pszichofizikai minőségváltozás lesz. Most nézzük meg azt, hogy mi az állati önmozgatás mozdulatlan mozgatója. És itt rögtön fölmerül egy probléma ezzel kapcsolatban, hiszen azt láttuk az előzőekben, hogyha alkalmazni akarjuk a GC modelljét, tehát az általános hatósági elméletet az állati önmozgatásra, akkor nem azonosíthatjuk a befolyásolatlan hatóokot egyszerűen a céllal. Ugye azt mondta Arisztotelész, hogy a cél nem hatóok, hanem a befolyásolatlan hatók, vagy a mozdulatlan hatók, az valami olyasmi, ami nem releváns anyagban rendelkezik a céllal. Na most, ha egyszerűen azt mondjuk, hogy a vágy tárgya a befolyásolatlan hatók, akkor ugye megbomlik ez az alkalmazhatóság, hiszen a vágytárgya éppen az a cél, amit az állat el akar érni. De nézzük meg, hogy Arisztotelész valóban ezt mondja-e, és akkor először nézzük meg egy szövegrészt a De Anima 3.10-ből. Az összes mozgató közül első pedig a törekvés tárgya. Ez ugyanis anélkül ébreszt mozgást, hogy maga mozogna, azáltal,
hogy elgondoljuk, vagy elképzeljük. Tehát nem önmagában lesz ható oka a önmozgatásnak a tárgy, hanem annyiban, amennyiben valamilyen gondolat vagy elképzelés, ez itt a fantaszia görög szó, irányul rá. Tehát valamilyen kognitív reprezentációja lesz az a tárgynak, ami mozgatja az állatot. És ez részletesebben is megviláglik két szövegből a De motu animaliumban. Az állatok tehát így törekszenek a mozgásra és a cselekvésre, a mozgás utolsó oka a vágy, ez pedig vagy észlelés, vagy gondolkodás és reprezentáció által jön létre. Mert az érzelmek biztosítják, hogy a mozgás eszközeiként szolgáló szervek megfelelő állapotban legyenek, a vágy az érzelmeket biztosítja, a vágyat pedig a reprezentáció, ez pedig vagy gondolkodás, vagy észlelés által jön létre. Tehát ebben a szövegben Arisztotelész egy ilyen visszafelé sorozatát mutatja meg az okoknak, kezdi azzal, ami mozog, ugye az állati test, és akkor végigmegy egészen az utolsó elemig, ami az első mozgató, és az első mozgatót mind a két esetben valamilyen kognitív reprezentációval azonosítja. Tehát az a kogníció, ami a vágyat kiváltja, és ami megfelelően reprezentálja a vágy tárgyát, lesz az, ami az állati önmozgatás mozdulatlan mozgatója. És itt nem fogok teljes részletességgel belemenni abba, hogy milyennek kell lennie ennek a kogníciónak. Ugye egy szempontot azt láttunk, hogy kellemes vagy fájdalmas észlelés kell, hogy ez legyen. Ugye a gondolkodás esetében ott valamilyen általunk elérhető cselekvéssel megvalósítható jó prakton-agathon kell, hogy legyen ennek a tárgya. És akkor ugye ez elég jól megkülönböztethető a vágytól, mert a vágy az egy kognitív tartalmú minőségváltozás, egy pszichofizikai minőségváltozás, miközben ezek a kogníciók egyike sem mozgás ebben a szigorú arisztotelészi értelemben, mindegyik aktivitás, akár pszichofizikai állapotok, akár nem. És egy nagyon rövid kitekintést fogok tenni azzal kapcsolatban, hogy ez a háromosztatú modell, ez hogyan alkalmazódik akkor, amikor Arisztotelész megpróbálja megmutatni egy örökkévaló és mozdulatlan szubstancia, a úgynevezett első mozdulatlan mozgató létezését. Már a De motu animalium 6-ban jelzi, hogy ez a modell jól alkalmazható ebben az esetben. Úgyhogy világos, hogy bizonyos értelemben hasonlóan mozgatja az, ami mindig mozgat, azt, ami mindig mozog, ahhoz, ahogyan az állatok mozognak, bizonyos értelemben különbözőképpen. Ezért van az, hogy az előbbi mindig mozog, az állatok mozgása viszont határolt. Mert az, ami örökkévaló, helyes és igaz, vagyis az, ami elsődlegesen jó, és nem egyszer igen, máskor nem, istenibb és tiszteletre méltóbb annál, mint hogy máshoz képes legyen. Ugye jelez valamiféle különbséget, ugye míg az állatok esetében az a tárgy, amire a vágy irányul, vagy ami a kognícióban reprezentálva van, az valóban elérhető, és a mozgás instrumentális, tehát arra szolgál, hogy elérjük ezt a tárgyat. Közben ebben az esetben, a szférikus mozgás esetében, amit ez az isteni gondolkodás mozgat, ott nem valamiféle elérhető tájról van szó, tehát a mozgás maga egy cél, és nem instrumentális. Viszont azt jelzi, hogy valamiképpen a háromosztatú modell az, ami eljuttat minket ahhoz, hogy fölismerjük, hogy létezik egy ilyen első mozdulatlan mozgató, és akkor a Metafizika Lambda 7-ből részletesebben is kiderül, hogy ezt hogyan képzeli el. Ennél fogva az első égbolt örökké fennálló, de mivel ami mozgó és mozgató is, az köztes helyzetben van, ezért létezik valami, ami úgy mozgat, hogy maga nem mozog, valami, ami örökké létező, ami szubstancia és aktuális működés. Így mozgat az, amire a törekvés és a gondolkodás irányul. Ez ugyanis úgy teszi ezt, hogy ő maga nincs mozgásban. Törekedni inkább azért törekszünk valamire, mert szépnek véljük, és nem azért véljük szépnek, mert törekszünk rá. A kiinduló pontja ennek ugyanis a gondolkodás. A mozdulatlan, ami véget, úgy mozgat, mint a szerelem tárgya, a többiek pedig mozgóként mozgatnak. Tehát ebben a szövegben részleteiben is alkalmazza az állati önmozgatás háromosztatú modelljét Arisztotelész, a szférikus mozgása, tehát a szférákban fellép valamiféle megismerés és vágy, és ez okozza, hogy ők mozgatnak,
mozognak, önmozgást, valamiféle önmozgást végeznek, a vágy az egy mozgó mozgató, és a kogníció, ami erre a mozdulatlan mozgatóra irányul, az pedig valamiféle másik mozdulatlan mozgatóként mozgatja a szférákat, és mivel ez a kogníció, ez veridikus, tehát valóban megfelel valami neki, tehát nem csak a látszólagos jó az, ami mozgatja a szférákat, hanem egy valódi jó, ezért ugye léteznie kell egy mozdulatlan mozgatónak. És akkor ugye hát miért érdekes ez? Ugye azért érdekes, mert Arisztotelész úgy látja, hogy az a hatósági modell, amit ő tud adni, az állati önmozgatás magyarázatán keresztül, az el tud vezetni egy valóban örökké létező és mozdulatlan szubstanciához, miközben ugye a rivális modellek, mondjuk a platóni modell, az szerintem nem tud elvezetni egy ilyenhez. Tehát ebből azt lehet levonni, nyilván ő azt a következtetés mondja, hogy egy ilyen végső igazolást ad a modellnek a mozdulatlan mozgató. A másik pedig az, hogy ugye sokszor hangsúlyozza például az állatok keletkezéséről első könyvben, vagy akár a De Anima 2.4-ben azt, hogy az élő lények azok ugye törekszenek olyanná válni, mint a mozdulatlan mozgató. Ugye ennek a legegyszerűbb módja az, hogy folyamatosan szaporodnak, de ugye lehet az is, hogy a belső struktúráik olyanok, amelyek valahogy megfelelnek azoknak a struktúráknak, amiket a mozdulatlan mozgató tart fenn, és akkor hát ez egy esete ennek, az állatok azok egy olyan struktúra szerint mozognak, ami hasonlít ahhoz a struktúrához, amivel a mozdulatlan mozgató mozgatja az égi szférákat, tehát valamiféle analógia van a kettő között. Köszönöm a figyelmet.